Túl vagyunk a második napon is együtt a csapattal. Úgy érzem, hogy nagyon fókuszáltak vagyunk, és erre az edzők is kiemelt figyelmet fordítottak, hogy visszahozzanak minket ebbe a válogatott légkörbe, és hogy a taktika fontosságára is felhívták a figyelmet. Például ma reggel tesztet írtunk a taktikából, 80 kérdést, úgyhogy egy órás meetingeink vannak, átnézzük az ellenfél taktikáját, a saját taktikánkon is átmegyünk, védekezés, támadás, emberelőny, emberhátrány. Úgyhogy úgy érzem, hogy az egész csapat nagyon fókuszált és motivált, hogy egy nagyon jó tornát játszunk itt Bolzánóban. A következő mérkőzést Kóra ellen játszátok. Mire számítasz ettől a csapattól? Ugye áprilisban találkoztunk Kóra csapatával, tudjuk, hogy egy nagyon gyors, mind fejben, mind pedig a jégen koriba is nagyon gyorsak, úgyhogy ezt a tempót tartanunk kell, vagy talán még gyorsabbnak lenni, mint ők, és nem szabad hagyni őket, hogy érvényesüljenek, a taktikánkat ráerőltetni. Ugye szerintem nagyon jól védekezünk, nem szabad hagyni nekik, hogy a gyorsaságukkal átmenjenek rajtunk, és használnunk kell a társakat, sok passz, támadás, és most például a mai edzésen ez volt a fókusz, hogy a támadó harmadban effektívek legyünk. Számunkra nem ismeretlen ez a taktika, hisz Fehérváron is ezt használjuk, és minden nap ezeket az edzéseket csináljuk ezekkel a feladatokkal, de nekünk is hasznos, hogy egy kis vérfrissítés, vagy felfrissítik az agyunkat, hogy mit is hogyan kéne részletesen. Itt sok játékosnak ugye még újdonság, úgyhogy számukra eléggé pontosan részletekre kidolgozva mindent elmagyaráznak, és a jégen is arra törekszünk, hogy minden tökéletesen menjen.